jelenlévő szülők és kedves vendégek, rövid időre most egy kis figyelmet kérek. Mert nem kis dolgot kérek, nem kevesebbet, ezen családból, a vőlegény nevében a legkedvesebbet. Itt egy ifjú ember szeretne feleségül venni, mi szeretnénk azt remélni és hinni, hogy a kedves ifjú szereti őt hűen, és nem fogja elhagyni soha könnyelmen. Elérkezett az időn szép leánynak, esküdni kell menni, mint szép mennyasszonynak. Megkérem hát szépen a szülőket, engedjék útjára kedves gyermeküket. Engedjék útjára szép leánykát, mint vőlegényunknak kedves párját. Megkérdezem hát az örömapát, adja az itt jelenlévő vőlegénynek a kedves leányát? Adom. Köszönjük szépen. Akkor legyen szíves kikísérni. Elváromacskát, köszönjük. Valamit csináljál. Grétike, Márkó, gyertek, ide színálni. Gyere te előre, úgy. Egy nagy tapsot kérek a gyönyörű. Akkor majd megpróbálunk úgy helyezkedni. Elérkezett az idő, hogy ezt a gyönyörű csokrot át kell adni, csók ellenében. Ha esetleg a csók még nem menne, most már itt van az időre elgyakorolni. Egy nagy tapsot kérek. Köszönjük szépen. Kérdezném, hogy ki vállalja a tanúskodást a mennyasszony részéről. Hirtelen most akkor egy közvéleménykutatás. Végöröm és áldás szálljon a házra, látom a násznép a lagzit már igencsak várja. Megérkezett az ifjú pár, vele jött a násznépe, őket a házasságkötésre rendben elkísérte. Szeretettel tolmácsolom a szülők kérését, odaben mindenki foglalja el a helyét. Hölgyeim és uraim, az asztalkártyák el vannak készítve, ám de mielőtt még bemennénk, itt hideg pezsgővel várnak bennünket. Kérem mindenki fogyassza a belépőt az ifjú pár egészségére. Én az ifjú pár egy nagy tapsot. Jönnek az ételek mindjárt szép sorjában, hogy ez a sok vendég ne üljön itt hiába. Készül a sok finom étel, sütfőz a szakácsné, jól tud minden, jobban, mint senki másé. Hölgyeim és uraim, aki ismer engem, azt tudja rólam, hogy nem sokat tanultam. Talán tudja azt mindenki, sokszor bizony sírva kellett iskolába menni. De a tanító úr magyaró pálcája bizony rászoktatott egy kis tudományra. Amit megtanultam, azt használom is, meg fognak győződni erről még reggelig. Mindazt, milyen háztól kitelik, behozom önöknek, mert tudom, hogy mind szeretik. Gazdám, most vég lesz a lakoma szava, lesz itt mindenkinek ennie, innia. Azért kérem, hogyha én beszélek, legyenek csendesen, hogy dolgom elvégezhessem rendesen. Mert annak szolgálok házban szívesen, ki végighallgat engem figyelmesen. Most pedig megyek a konyhába, sok jó ételnek utána járva, megérkezem majd nem sokára, ha előbb nem, Szent Miklós napjára. Látják, nincs baj, nem üresen jöttem, étellel terhelve vagyok mindkét kezem. Az első tálban finom húslevest hoztam, tudom érte hiába nem fáradoztam. Mert ki eszik ebből, az étvágya megjön, kinek kanala nincs, lökő oldalba a szomszédot és kérje tőle kölcsön. De hogy a forró táltól sebeket ne kapjak, kérem vegyék el majd kezemből ezt a forró tálat. Mert hátam mögött 3-4 szűz kislány vagyok, vele nem maradt túljára. De a kezüket már látom sütégel nagyon. Így hát ne táncoljon mielőttünk most már senki, mert a nyakát ne forrázzuk néki. De én nem szeretem a sok üres beszédet, nyakra főre szoktam hozni a sok finom étket. Hogyha ebből elfogy, hozok másik tálat, kívánok szívemből jó étvágyat. Éljen az ifjú pár! És akkor az ebben mennyasszony, szed a fényének, régi hagyomány, nézd, milyen házias. És tudod-e, hogy mit szeret a... Tudom, miért? Tudod? Igen, a mellemost azt nagyon, meg a sok háztár. Özönkész leves. Igen, azért répát mennyire tele van. Én meg megtanulom, hogy ide jössz a Na most ügyes legyél. Látom, ügyes. És akkor viszonzásképpen, ha
minden nap, de egy évben egyszer házasságért fogom a hatalmával, akkor megkérem Bélát, de is. Ügyeskedjél valami zenőzásnára. Na ne nevesse ki senki a öreg. Nem nevetik. Nem nevetik? Már ki nem. Jó. Úgy. És akkor te megmondod, sűrejét, levét, ezt kér, azt kér. És a végén úgy. Ugye? Hát, én már ezt tudom. Akkor jó étvágyat kívánok. Mit is mondja Pincsert ide? Beszél magáért a sűrka kezelő. Látják, az úr is csak rálegyint, titokban hozott magával Eszterét. Szedjenek bátran egy halat sem maradjon, jöjjenek a sok finom húsok. Kérem, majd mindenki válasszon. Mindenki találja meg azt, amit keres, ha a bőfény rövid, talán névhattól sikeres. Így hát nem húzom az időt, hogy senkinek ne menjen el a kedve, hiszen dolgozik már mohón a gyomornak nedve. Habár a szólásom ível és ékes, látom a társaság igencsak éhes. Jó éjszakát! Hölgyeim és uraim, kedves vendégek, úgy látom, itt már nem éhes, talán nem szomjas senki, evés-ivás helyett inkább lakna mindenki. Hát nagyon bőkbeszéd az, amit én most mondok. Folytsuk borba a bút, és vele a gondot. Tesszük a mély sírba, örök nyugovóra, azután majd vidáman szóljon itt a nóta. A nóta hadd szóljon, a tánc hadd ropogjon, minden bátor férfi egy nőtáncos fogjon. Mindenkinek azt a jó tanácsot adom, tánccal és nótával szép a lakodalom. Hadd szólna muzsika! Hölgyeim és uraim, itt az asztalon egy gyönyörű torta, kedves mennyasszonyunk drága ajándéka. Gyönyörű a színe és finom az íze, ha reálnéz az ember, már örül is a szíve. Édes ez, hölgyeim, mint a tiszta szín méz, rögtön megkívánja az ember, ha ránéz. Bátran lehet tenni, gyomornak nem nehéz, fogjon meg hát majd minden darabot egy kéz. És akkor most a tűzijátékkal kérünk egy csókot a fogok kedvéért. Egy nagy tapsot az ifjú párnak. Itt van ez a névkártyén, ketté hajtom. Próbálta is ketté hajtom. Ez akár lehetne kitűnő is. Még egyszer bizonyítsál, légy szíves. Az igen. Na most a rabló pandurok kedvéért is még hajts ketté, hogy biztos legyünk a dolgunkban. Jó? Az igen. Kérdezném, hogy édesanyád kedvéért ketté hajtanád? Már csak hogy ráadás, az elkötelező, de azért. Az nagyon megy meg, még mindig kitűnő. Kérdezném, hogy a feleséget ketté hajtanád? Ketté hajtanád? Hát próbáld meg, hát most ha meg sem próbálom. Nem, ami már össze van hajtva, az már. Akkor? Hát hölgyeim és uraim, azt mondta, hogy nem megy.